Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma meg szeretném nektek mutatni ezt az egyedi kontrollert, amit egy visszatérő megrendelőmnek, Zolinak építettem. Ami került bele, az egy Gulikit 720 TMR-es analóg. Erről ugye azt lehet tudni, hogy már volt róla egy videóm, de állítható a feszessége, illetve levehető, cserélhető kupakokkal rendelkezik, analóg kupakokkal, és ami szerintem az egyik legnagyobb feature, legnagyobb tulajdonság, hogy klikkes megoldású ravaszok vannak, de egy egyszerű kar eltolásával kapunk normális adaptív triggereket, ami ugye a standard controllerben is van. Van egy OLED kijelzőnk, itt be tudjuk állítani, be tudjuk programozni a gombokat. Az előző videómban ezeket részletesen bemutattam. Most ezt a videó arra szeretném kihegyezni, hogy megmutatom, hogy hogyan is kell építeni egy ilyen kontrollert. Tartsatok velem! Gyors kitekintés, hát ha érdekes lehet valakinek. Ugye hasonló kit, mint ez a Spark, létezik már úgynevezett Beyond kit, nem tudom, jól ejtem-e, teljesen mindegy, Edge kontrollerekre való. Ugye erről azt lehet tudni, hogy ez most jelentette meg a gyártó, most igazából ezek még teljesen új szettek, ugyanúgy 4 darab kart tartalmaz, ugye markolatba, ugyanaz, mint a Spark Kit körülbelül. Egyetlen egy a különbség, ugye az Edge kontrollereken a ravaszok állíthatóak alapvetően, ezért azokat ebben a szetben nem építjük át, viszont a gumírozott markolat és fekete, fehér, szürke, csomó színben elérhető, most nálam van itt fehér és fekete. Jó, keressetek nyugodtan, hogy ilyet szeretnétek. Na, első körben ugye le kell ellenőriznünk, hogy megfelelő alaplap verzió van ebbe a kontrollerbe, mint amit ez a Gulikit tud, vagy mint amit ez az Extreme Rate set tud, ugye 30-40-50 beépíthető be. Megnéztem, ez egy 0.50-es kontroller, és akkor most szétszedem. Első körben a TMR-t fogom beépíteni. Ez ugye így készletben van. Ezt én biztosítottam a tulajdonosnak, és ő pedig megrendelte a Spark Kitet. Ez igazából egy 8-10 napon belül megérkezik. Az Ursus Fix kuponkódot használva 10% kedvezményt kaphattok a rendelésből. Akkor szét is szedem, és akkor beépítjük első körben a TMR-t. Beépítésre került a Gulikit 720 TMR, és akkor most az következik, hogy a kontrollert elkezdjük átépíteni Extreme Rate kittel. Hát így néz ki az Extreme Rate kit. Kaptam is az Extreme Rate-től egy ilyen kis tök fajn chipest. Szeretem és jól néz ki, használgatom. Így. Na. Szóval. Ugye a kit tartalmaz, félrepakolok addig innen egy picit, hogy ti is lássátok. A kit tartalmazza ugye a hátsó gombokat, ugye azok a markolatgombok, tartalmaz egy teljesen új hátlapot, ugye ebbe lehet majd állítani a ravasznak, hogy klikkes megoldású legyen, vagy normális hosszú adaptív. Kaptok hozzá egy szerszámkészletet, ugye a szerszámkészlet tartalmaz minden csavart és kiegészítőt, ami csak kell az összeépítéshez. Ugye maga az OLED panel, az OLED kijelző elé a takaróüveg, vagy ez a védőüveg, aztán ezek az útmutatóban szerepel, ezek többféle ragasztók, kiemelők, minden, ami az építéshez szükséges. Ez maga a switch mechanika, ami a hátlapba kerül beépítésre. Ez pedig igazából a szalagkábelek és a mikrokapcsolók, amik kellenek ugye a beépítéshez. Itt pedig van egy QR kód, ezt leolvasva megkapjátok a videót hozzá, hogy hogyan kell beépíteni. Jó! Ezt nem rakom messzire félre, mert minden kiszerelt alkatrészt ebbe fogok belerakni. És akkor így a tulajdonosnak vissza is tud menni minden olyan alkatrész, amire nekünk nincs szükségünk, amit már biztosan tudunk, ugyebár, hogy a joystickra, az analógra arra biztosan nincsen szükség. Aztán
a hátlapra sincs szükség, az is megy vissza neki, és akkor innen folytatjuk. Első körben, ugye mivel én most szereltem be egy TMR-t ebbe az alaplapba, ezért ezt be kell építeni, de beépítés előtt nagyon fontos, hogy ezt az érintkező pedet, ezt lekezelem kontaktsprével a jövőbeli problémák elkerülése érdekében. Jó, lekezeltem, és akkor most be tudjuk már helyezni a helyére magát az alaplapot. Ez majd még egyszer ki lesz fordítva, viszont az első komponensnek a beforrasztásához szükség van arra, hogy a helyére illesszük. Ugye most talán a legkönnyebb ebben a fázisban a forrasztás, de a csatlakozókat nem fogom visszahelyezni. Viszont annyit fogok csinálni, hogy ide középre berakok egy csavart. Jó. Tehát első az, hogy az alsó két vezetéket visszaforrasztom. Jó, ahogy látjátok, a sárga és a zöld vezetékek azok nem lettek visszaforrasztva. Ugye, hogyha ti csak egyből az analóg, ugye már bent lévő analógra akarjátok ezt ráépíteni, akkor nektek csak annyi a dolgotok, hogy azt úgymond le kell választani. És akkor most az a szettel fogunk kezdeni, amelyikbe benne vannak a szalagátvezetők. Ezt megpróbálom. Szépen szét vannak szeparálva egyébként, egész könnyen kezelhető az összes szett, de nekünk most ez kell elsőnek. Ugye itt nagyon jól látszik, mert már mutatom is nektek, hogy itt mutatja, hogy mire mit kell rákötni. Ugye itt mutatja is, hogy BDM 30-40-50-nél ugye ezt a furatot kell használni. Itt is ugyanúgy mutatja az R3-at, a GND-t hogy kell bekötni. Szóval igazából ez egész jól megvan nekünk előre így határozva. Ugye van itt ez a kis ez a kis megjelölés, ugye itt érdemes csinálni egy hajtást, és akkor most annyi a dolgunk, hogy adja magát, de fogjuk, és ide beépítjük. Kiveszem ezt a csavart, amit ideiglenesen beraktam. Így. Nagyon jó. És most már csak annyi a dolgunk, hogy el kell igazgatnunk itt mindent. Oké. Jó, ennek körülbelül így kell kinéznie. Picit még hagyjuk így. Ugye a csavar szépen oda rögzíti nekünk. Oké. És akkor már csak meg kell fogni egy forrasztópálkát, és megpróbálom nektek közelebb hozni. Ez így néz ki. És akkor meg kell fogni egy forrasztópálkát, és értelemszerűen az aranyszínű megjelöléseket kell megforrasztanunk ebben az esetben. Vagy az aranyszínű pedeket kell megforrasztanunk ebben az esetben. Na, tehát. Amit első körben vissza kell, miután beraktuk ezt a szalagot, ugye két ponton az R3-nál és a GND-nél, már így följebb, az R3-nál és a GND-nél ugye én megrögzítettem, ezt követően az RMO jelölésű egyik zöldet felraktam ide, utána az LMO jelölésű másikat felraktam ide, ahogy mondtam is, vagy ugyebár a sárgát, azt vissza kell rakni a saját helyére, ahol az alaplapon alapból is van, illetve az összes olyan pontot, ami feliratos és ilyen arany pedet tartalmaz, azt pedig be kell forrasztani. Ez maga a forrasztásos rész, ezt már mutattam az előző videóban, és innentől igazából mondhatni Lego. Ugye most már a csavar eltávolítható, így már engedni is fog. Tehát ott két oldalt ilyen kis pöckök tartják az alapapot, hogyha nem sikerül kiraknod, egy picit feszegetsz, egy nagyon finom, és akkor így ki tudod billenteni, és most így az egész szettet így ki tudod fordítani a helyéről. A következő, ami beépítésre vár, az az érintő pednek a csatlakozójára kell igazából rácsatlakoztatni egy ilyen extra kiegészítőt, ez az, ami a következő beépítendő. Ebben az irányban kell megfogni, és így csúsztatod rá magára
csatlakozóra. Nem tudod csíkig benyomni, csak addig, ameddig úgymond adja magát, és lezárod. Ugye ezen van egy ilyen kis fül, ezt le tudod zárni, és akkor innentől kezdve, ugye ez így már majd csatlakozhat be az alaplapba. Következő, az ennek az alkatrésznek lesz a beépítése. Ugye, ahogy mondtam is, ezt egy kis kontaktsprével, egy fülpiszkálón már ugye én lekezeltem, és ugye magának ennek a szetnek már ilyen tök jó aranyozott csatlakozói vannak. Ezt nemes egyszerűséggel csak ráilleszted, és itt vannak ezek a kis fülek, ide be lehet pattintani, ez pont ide való, ez ide van kitalálva, és így már gyönyörűen fog csatlakozni. Elfordítod, megnézed, hogy a hangszóró helyén van-e, most le is lehet így szedni, ha nincs, fogod ide beülteted, ugye ez maga a hely, ugye figyelni kell a csatlakozónak a helyzetére, és óvatosan, úgyhogy a szalagkábeleket, ilyeneket ne csípj oda, fogod és visszafordítod. Így ebben a formában. Itt ez a kis mikrofon, úgy. Minden kijött, még itt van egy csatlakozó. Ugye ezek egészen könnyen be tudnak fordulni, hogyha nem akar bemenni szépen, az azért van, mert valami elakadt. Úgy. És ennyi. Jó, ahogy látod, kint vannak a vezetékek, kint vannak a csatlakozók és minden. És ezt követően pedig be tudod csatlakoztatni már a vezeték, vagy a szalagkábeleket. Jó. Én most itt teszek egy olyan javaslatot, hogy fogd meg ismét a csavart. Az oktató videója, vagy a szerelős videó, amiben bemutatja az Extreme-t, ezt nem kéri, de én ezt javaslom nektek. Ha akarjátok, tartjátok, ha akarjátok, nem. A következő kis zacsiba vannak ezek a kis fekete, nézet alakú, ezek távtartók igazából. Ebből 4 darabot fel kell helyezni az alaplap 4 sarkára. Én ezt most fogom megcsinálni. Az oktató videója azt mutatja, hogy miután behelyezted az elemtartót, akkor rakd fel, de megmondom őszintén, hogy nekem az kényelmetlenebb. Jó, és akkor most ez megvan. Én kiveszem a csavart, berakom az elemtartót, ugye, így, és ahogy látjátok, így már a helyén van effektív minden. Ezen a ponton csatlakoztatjuk az akkumulátort. Így, és most van itt egy ilyen kétoldalú ragasztó, ezt eltávolítjuk, és az akkumulátornak a vonalába kell ide berakni, vagy beragasztani magát ezt a csatlakozó bordot, vagy ezt nem is tudom, minek lehetne hívni. Így. Jó, és ahogy látjátok, ez igazából így ide felfekszik, és tökéletesen a helyén van, és innentől már az érintő padnek a csatlakozója is beilleszthető a helyére. Itt van egy kétoldalú ragasztó, ezt levesszük, így. És becsúsztatjuk a helyére a csatlakozót. Tökéletes. Jó, ez is így ide ragad. Kétoldalú ragasztónak köszönhetően. Már csak 2 darab dolgunk van. Én ehhez ezt a kis szerszont fogom használni. A mikrofont még itt a helyére csattintjuk. És itt ez a kis lifegő szalagkábelt kell ide beraknunk. Jaj, így bocsánat. A fekete kis fület ugyanúgy felhajtjuk, és már mehet is be a helyére. És igazából ennyi. Még most itt eligazgattam egy picit, hogy tökéletes legyen. Ezt a komplet szettet, amit most így összeállítottunk, ezt most félre lehet rakni.
Jó, most a hátsó gombot fogjuk beépíteni a hátlapba. Igazából a hátsó gombnak a maga a felépítése az egészen adja magát, rá is van írva, hogy R2, L2, és itt is megtalálod az R2 feliratot, tehát az kerül ide, és az L2 feliratot ott meglátod, az megkerül ide. Tehát ebben a formában kijelzed magad elé. Ha megnézitek, akkor a hátlap az kapott egy ilyen mély sejtrácsos gumírozott réteget, azért ennek van egy masszív fogása, és akkor most a gombokat bele kell építeni. A gombokat, azokat ezekkel a mikrokapcsolókkal fogod tudni a ravasz gombokat vezérelni, és akkor ez első körben a piros színű kétoldalas ragasztóval, mindjárt megpróbálom kiszedni. Tehát a piros színű kétoldalas ragasztó kerül rá első körben. Ebben a formában. Eltávolítjuk a hátlapon a védőfóliákat. Ugyebár leszettük a kétoldalú ragasztót, és akkor adja magát. Ugye itt van ez a két kis fül, annak a két kis fülnek majd oda kell kerülnie, tehát csak is és kizárólag egy módon tudjuk beleépíteni, nem is tudjuk összekeverni, mert hogy ha megnézitek, rá van írva, hogy R2, rá van írva, hogy R2, azért is mozgatom nektek, hogy lássátok, hogy így ebben a formában nem is passzol bele. Először is beleillesszük magát a gombot, ugye a ragasztó réteg ott van, kicsit hajtunk rajta, és itt már bele is pattan a helyére. Ugye itt is van két oldalú ragasztó, egyik oldal, ugyanez érvényes itt is, csak pont úgymond a visszájára. Megnézem, ez valahogy így fog ugyebár belepasszolni, mert látszik is, hogy ott a két kis lyuknak, ugye, ami bele tud menni, tehát csak ebben a formában tudod belerakni. Ez ide belemegy, lehajtom, és már mehet is rá a reteszelő. Ugye ez maga a reteszelőnek az érzékelő, ugye ezt tiltja le az adaptív ravaszt. Jó, és ennek így kell kinéznie összeállítva. Ugye megfogjuk magát az L2 gombot is, és beillesztjük a helyére. Látjátok? El is tudtam most így tolni, és akkor így működik maga az egész mechanika. Jó, következő, jöhet a hátlap. Így. Be is pattant a helyére. Na, ugye itt jön a szerszámkészlet, ugye ti ezt majd, ha ti otthon szeretek, ezt már biztos kibontottátok. Én csak így kifordítom, és kikeresem belőle 5 darab kisebb méretű csavarra van szükségünk, kisebb méretű fekete csavarra. Ezek rögzítik magát a gombokat a helyére egész stabilan. Jó, hát ezeket most egy picit félrerakom, méghozzá mágnessel fogom arrébb pakolászni őket, hogy meglegyenek. Jó. Jöhet a csavarhúzó, és az 5 csavart azt be kell rakni a helyére. Nem is 5, most nézem, hogy 6 csavar. 1, 2, 3, 4, 5, de 6 csavar. Most mindennek az elején még elmondom azt, hogy ugye ez a reteszelő mechanizmus, ez nagyon fontos, hogy amikor aktív állapotban van, tehát a reteszt eltoltuk
jobbra vagy balra lévő irányba. Semmiképp ne próbáljátok meg szétszedni úgy a kontrollert, mert le tudjátok törni vele a fület. Ugye az a reteszelő mechanizmus az bele is ér magába az alaplapnak a kiszereléséhez lévő helybe. Értitek, mire gondolok? Az a lényeg, hogy semmiképpen elhúzott retesszel ne szereljétek szét a kontrollereteket. Jó, és ahogy mondtam, itt egyel kevesebb csavar sikerült ide készítenem. Elhajtom ezt, ide nyugodtan ezt így meg lehet törni ebben a formában, és már mehet is be az utolsó rögzítő csavar. Jó, ami fontos, hogy most csinálunk egy tesztet, és látjátok, ez az a reteszelő mechanika, amit én mondtam. Van egy olyan, hát ez is tapasztalati tudás, hogy adják hozzá ezeket a kis szürke kétoldalú ragasztóval felszerelt, ezek ilyen távtartók, ilyen kiemelő távtartók. Én ezeket már most ebben a pillanatban be fogom szerelni. Ennek az egyik oldala ragad, a másik oldala viszont nem. És ennek az a szerepe, hogy magát az L vagy az R2-t, hogy letolod, lenyomod, mekkora legyen az útja magának a gombnak, és én ezt szeretem lehetőség szerint legkisebbre, hát ennél azért lehet még kisebbre rakni, de annál szeretem kisebbre rakni, mint ami a gyári megoldásban van, ezért én ide egy ragasztót szoktam ráhelyezni. Én ezt, fordítva, én ezt már most megcsinálom, mert én biztos vagyok benne, hogy ez kelleni fog. Lehet ide egyébként 2-3 is rakni, ha úgy érzed, hogy túl kicsi az út, vagy túl nagy az út, amit megtesz a kontroller, akkor be tudsz ide többet is rakni, de én azt tapasztaltam, hogy ide ennyi elég, és ha meghallgatjátok most már, hogy lenyomom a gombot, ugye már kattan, ugye ez maga a mechanizmus, amit nagyon szeretnénk volna beépíteni, és mielőtt tovább haladnánk, a reteszeket visszatoljuk, mert különben le tudjuk törni őket. Most ugye lenne az a lehetőség, hogyha szeretnéd, akkor össze tudod illeszteni, le tudod tesztelni, ugye, hogy szorul-e valami a maga, elég a hátsó gomboknak az útja, de én megmondom őszintén, hogy én úgy tapasztaltam, hogy ez a megfelelő út, ami kell, és most jön az a rész, hogy ezt a szalagkábelt kihajtom a csatlakozó alatt egy kicsit, így, ebben a formában. Ez fog majd itt kijönni, és ezt a szalagkábelt pedig be kell csatlakoztatnom ide az FPC 2-es csatlakozóba. Hát igen, itt egy nagyon picit szűk a hely, és óvatosan kell csinálni, ezt nem is tudom, hogy mennyire fogom tudni nektek levideózni, de értitek a lényeget. Ezt itt be kell csatlakoztatni. Fontos, hogy ne tépd meg semmiképpen a csatlakozót, vagyis a szalagkábelt, bocsánat. És mielőtt bármit csinálnék, itt már ki is fogom tudni vezetni. Itt már ki is tudom vezetni, ami nekünk kell. Ad hozzá még a gyártó egy ilyen, ilyen ragasztót, ilyen maszkoló ragasztót. Én ezt fel szoktam ragasztani, ha már adják. Egyikkel, csak nem kell mind a kettő, de kettőt adnak. Ezzel a leragasztott, vagyis a becsatlakoztatott csatlakozókat fogod és leragasztod. Így biztos, hogy nem fognak felpattanni azok a kis fekete lecsatlakozások, amiket beraktunk. Jó. Így. És akkor összeállítjuk a kontrollert. Itt esetleg, hogyha úgy látjuk, tudunk még egy kicsit igazítani. Így. Oké. És ahogy látjátok, tökéletesen illeszkedik az új megoldás is. Jó, és akkor most le tudjuk tesztelni a mechanikát is. Eltolom. Gyönyörűen, finoman jár. Pici úttal, ahogy én szeretem. Visszarakjuk.
és újra működik a standard üzemmódban. Na most folytatnunk kell a hátsó gomboknak az összeszerelésével. Jó. Ez és ez most félrakásra kerül. Nekünk ezekre lesz szükségünk, illetve 2 darab ilyen fém akármicsodára. Maga a történet az ugyebár úgy néz ki, hogy ezek a markolatgombok, az ugye K1 jelölés, K2 jelölés, K3 jelölés, K4 jelölés, ezek a kis rudak fogják majd egyben tartani. Na, és figyelni kell arra, hogy nehogy leesd. Oké. És ha itt megnézed, ide már ebben a formában be is tudod illeszteni, és bepattintod. Szintén zenész. Ha egy picit túlcsúszott, akkor visszább lehet azt igazítani. Oké. Jó. Maguk a gombok effektív így a helyén is vannak. És most ismét a kitbe lévő csavarokból ki fogunk választani 3 darabot, és a hátlapot lepattintjuk. Tehát akkor most betekertem, pont nem indítottam a felvételt, sajnálom, ugye ellentartottam és betekertem a 3 darab csavar. Jó, akkor ugye értelemszerűen ezután kellene csak összerakni, én itt most picit előztem egyet, semmi gond. Újra összepattintunk mindent, szerencsére bármikor szétszedhető, és már mehet is újra össze a történet. Jó! Újra letesztelem a reteszelő mechanikát, hibátlan. Körben ugye össze van illesztve a kontroller mindenhol, az alján még bepattintjuk, és maguk a gombok, azok benn vannak a helyén, most így egy picit lifegnek, és akkor ezt követően fogjuk majd beépíteni az elektronikát ide. Az elektronika beépítése előtt én azt javaslom, hogy a gyártó igazából azt mondja, hogy ezt a csatlakozót, ezt hajtsuk meg egyszer-kétszer, és úgy milyen jó lesz. Igen ám, de itt ezt a gombot, hogyha megnéztek, ezt a K3 gombot, ez, hogyha pont úgy érkezik maga a csatlakozó, hogy ez elé behajlik, akkor képes neki ellentartani. Ezért én azt javaslom, hogy ebben a formában hajtsátok meg a csatlakozót. Így. Finoman, nehogy véletlenül elszakadjon, de ez ide nagyon ki lett centízve. Tehát én ebben a formában javaslom meghajtani, nem úgy, ahogy a gyártó javasolja. Sokkal szűkebb, sokkal kisebb a hajtás, de kisebb esélye is van annak, hogy elakassza a gombot. Jó, most folytassuk az elektronikával és az OLED kijelzővel. Ugye ez az OLED kijelzőnek maga a tartó kerete, ezzel igazából rendkívül sok dolgunk nincsen, csak annyi, hogy egy kétoldalas ragasztóval, ezt kibontom, tehát egy kétoldalas ragasztóval be kell ragasztanunk a kijelzőt a keretbe. Jó, egy másik szedből vettem ki
két oldalú ragasztót, vagyis kiveszem inkább ebből a két oldalú ragasztót, mert az, amit hát ide terveztek, az így néz ki egyébként. Ilyen lenne, de ezt nem küldték, vagy nem adták hozzá. Megnézem, majd visszanézem majd a felvétel, de az nincs itt. De nincs ezzel az ég egyet a világon semmi gond, baj, probléma. Használjuk akkor ezt. Ugye itt csak annyi a lényeg, hogy ideiglenesen ugye amíg nincsen bepattintva a helyére a kijelző, addig szerelés közben odafogjuk magát a kijelzőt. Erre egy két oldalú ragasztót mellékelne a gyártó. Az előző szedben volt, de hát meg lehet ezt oldani. Pikpak. Jó, és akkor maga a kijelző kerül bele ebben a formában beragasztásra. Így. Ha megnézitek, a kijelző az ugye be kell, hogy üljön magába ebbe a keretbe. Akkor az összeállított szettet ugye ebben a formában ugyanúgy kinyitjuk a csatlakozót, és ugye mutatja is a nyíl, ebben a formában bepattintjuk a helyére. Ja, igen, itt is van egy nyíl. Ez ismét ez egy olyan projekt, amit videózás alatt nem a legkönnyebb csinálni. Ugye behajtogattam egy picit, ugye kijebb lehet értelemszerűen szedni belőle. Na, majd így. Hát mindenki forgass úgy, hogy neki kényelmes. Összeépíteni. Jó, és amint bement a helyére, és biztosan a helyére pattant, akkor rá kell hajtani azt a pici fület. Azt fogja rögzíteni a csatlakozót magán a helyén. Ilyenkor belenézel szemből, látni fogod, hogyha tökéletesen a helyén van, vagy nem, mert nem futna síkba. És ugye, amit előzőleg behajtogattunk vezetéket, vagy kábelt, szalagkábelt, azt ugye most szépen abban a formában, ahogy én azt megálmodtam, azt így be kell illeszteni a helyére. És ez már majd fogja nekünk biztosítani a megfelelő helyet arra, hogy a gombok ne akadjanak. Most a kitből, amit ugye csavarokat mellékeltek, ismét kiveszünk 2 darab csavart, 2 darab szürke csavart, és azzal berögzítjük véglegesre ezt az alaplapot. Itt nagyon fontos a meghúzás nyomaték. Pontos számot nem fogok nektek tudni mondani erre, de érezni fogjátok, hogy azért nem kell megszakítani, megtépni, de ezt határozottan meg kell húzni, mert ennek az ellentartása fogja biztosítani azt, hogy a gombokat, ahogy lenyomod, azok megfelelő úttal járjanak. Jó. Látjátok? Ennyi. Jó, most igazából fogunk még egy darab két oldalú ragasztót. Nekem most a készletből, az előző készletből van még itt egy darab. Ebben nem kell egy nagy, egy vékony sávot levágunk, ugye gyártó ezt javasolja. Használhatnánk egyébként ezt a pirosat is, teljesen mindegy. De ezt erre az egy pontra felragasszuk. Ennek is az a szerepe, hogy szerelés közben ne tudjon kibukni semmiféleképpen a kijelző a helyéről. Imádom azokat a két oldalú ragasztókat, amiknek nehéz a hátoldalát eltávolítani. Jó. Oké. Jó, most megnyomjuk a PS gombot, és ezzel meg is jelent közben a kijelző, de ugye a ragasztót, ahogy odaraktuk, most megfogjuk és ráillesztjük a helyére. Ez is adja magát, csak egyféleképpen lehet beilleszteni. Oké, és már a finishben vagyunk, igazából most jön az egésznek a záróakkordja. Maga ugye ez a gomb, ez a funkcióváltó gomb, ez bekerül ide, és így én feje lefele javaslom,
ebben a formában, lehúzod a védőfóliát, hát ahogy mondtam is, ez csak a szerelésig fogja itt az a két oldalú ragasztó, lehúzod ezt a fóliát, és alulról beigazítod a helyére ezt a fedlapot. Így. És le is tudod tesztelni, hogy le lehet nyomni a gombot. Utolsó, és most már tényleg a legutolsó lépés, ezt a kis takarót rárakjuk. Rárakhatod egyébként ezt felpattintás előtt, azt hiszem, hogy a gyártó azt is javasolja, hogy ezt felpattintás előtt rak rá, talán logikusabb is. Ezen is van egy darab kétoldalú, itt azért vigyázz, hogy por meg ilyenek ne menjenek be alá. Így. És igazából ez lenne maga a beépítés. Most ugye első összeszerelés úgymond elkészült, még a csavarokat nem raktuk be, nyomunk egy tesztet. Az előző videóban bemutattam, hogy mik a gombok, mik a gyors gombok igazából az ilyen teszthez, meg az ilyenekhez. Ugye a K1 és a funkció gomb elindít egy tesztet, ha azt írja ki, hogy ok, akkor várjátok, először bekapcsolom, mert közben kikapcsolt a kontroller. Szóval ha azt írja ki, hogy ok, akkor minden rendben van. Ugye itt még van lehetőséged a gombokat is kipróbálni. Az L2, R2, minden gomb, hogy működik-e, de ki fog kapcsolni értelemszerűen, mert nincsen gépre csatlakoztatva a kontroller. Jó, mivel minden működik, ezért már csak az összeszerelés van hátra. És akkor az utolsó kitben adnak ilyen fekete csavarokat, és akkor 4 darabra van szükségünk. Ezzel be tudjuk rögzíteni a helyére a hátlapot véglegesen. Ahogy látjátok, az illesztés tökéletes, minden a helyén, és akkor már csak visszamegy a gyári takaró. Így. És ennyi. Jó, akkor ezzel megépítettük a egyedi DualSense kontrollerünket, egy Extreme Late Spark kittel, és egy GuliKit 720-szal, aminek ugyebár levehetők az analógiai, a kupakok, és állítható a feszessége magának az analógnak. Ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. Ahogy látjátok, van azért kihívás, nem a legkönnyebb szerelés, de nem is lehetetlen. Ha szeretnétek esetleg ti is, akkor vegyétek fel velem a kapcsolatot, vagy ha magatoknak építenétek meg, használjátok az UrsusFix kuponkódot, lent lesz minden a leírásban, 10% kedvezményt kaptok ezekre a szettekre, és persze támogatjátok vele a csatornát is, amit nagyon szépen köszönök. A következő videóban találkozunk. Feliratkozni ne felejtsetek el. Sziasztok!